A 10. Transznatúra nemzetközi természetfotó pályázatra beérkezett alkotásokat díjazták Sepsiszentgyörgyön a Székelyföldi Vadászati Közgyűjtemény épületében. A Vadon Egyesület kiírására 18 országból 67 fotós, összesen 387 fotográfiát küldött be. A pályázat fődíját először nyerte három széki alkotó. Egyre több székelyföldi fotós szerepel jól a nemzetközi fotóversenyeken. Hisszük, hogy olyan nemzedékeket sikerül felnevelni, akiknek fontos a természeti értékek megbecsülése és védelme, mondta Demeter János, a Vadon Egyesület ügyvezető igazgatója a Transznatúra nemzetközi természetfotópályázat díjkiosztó ünnepségén. Az elmúlt évtizedben 763 fotós 4439 munkát küldött be, leginkább Európából, de Észak- és Dél-Amerikából, Ázsiából és a csendes óceáni szigetekről is érkeztek természetfotók. Ugyanakkor a székelyföldi fotósok is egyre jobb munkákkal jelentkeznek. A cél az első perctől kezdve az volt, ma is az, hogy egyrészt megismertetni a világgal a székelyföld természeti értékeit, másrészt a természetfotózást egy picit más szintre emelni Székelyföldön, kifejleszteni, kialakítani, kinevelni szebb szóval azokat a fotósokat, akik már méltán vehetnek részt nemzetközi versenyekben is. Az idén az Open és az ősz a természetben kategóriákban vártak alkotásokat. A díjakat sri lankai, indiai, magyarországi és román fotósok seperték be. Az 1000 euróval járó Transznatúra fődíjat első alkalommal egy háromszéki fotós nyerte. Péter Levente Játszótér című alkotás érdemelte ki a díjat. A munkának köszönhető, sokat vagyok a természetben, és folyamatosan fotózok, és folyamatosan figyelem a természetfotósoknak a munkásságát, és próbáltam mindig eldönteni, hogy mit jelent az, hogy jó fotó, és most itt állok a dobogó első helyén, és még mindig nem tudom, hogy mit jelent az, hogy jó fotó. És remélem, hogy a közeljövőben is még sikerül hasonló fotókat készíteni, és most még jobban nyitott szemmel fogok járni a természetbe. A zsűri által kiválasztott legkiemelkedőbb természetfotókat kiállításon mutatták be. Az estet a Plugor Sándor Művészeti Liceum Campanella gyermekkórusa karácsonyi dalokkal tette meg hitté.